Sziasztok! Nemrégiben felkerült a csatornámra egy videó Linával, amiben ugye az egyetemi tapasztalatainkról meséltünk nektek, és arra gondoltam, hogy egy picit teljesebb képet szeretnék mutatni, ezért aztán megkerestem 4 volt és jelenlegi BGS diákot, hogy meséljenek a saját élményeikről. Először is Mártonnal beszélgettem, aki egy volt diák, és azóta már Brüsszelben él. Az, amit itt elsajátítottam a főiskolai éveim alatt, az megteremtette ennek a lehetőségét. Nem álltam védetlenül és felkészületlenül, amikor jöttek a lehetőségek, és lehetett menni külföldre. Utána az Zalaegerszegre látogattam Lucához, aki a duális képzés keretein belül nem csak az egyetemre jár, hanem dolgozik is. Képzésnek köszönhetően nekem a hétfői napjaim teljesen mások, mint az átlagos egyetemistáknak. Tisler Petrával is beszélgettem, aki az egyetem elvégzése után egy Michelin csillagos étteremben kötött ki. A szakmában egyébként a legelismertebb diploma a BGS, már csak azért is, mert mindenki nagyon jól tudja, hogy milyen komoly gyakorlati képzés folyik ott. Úgyhogy én abszolút ezt egy előnynek éreztem, és minden alkalommal találkozom ennek az előnyével. Robi pedig a félvilágot bejárt az egyetemnek köszönhetően. Elég sokat kell beszélnünk, illetve prezentálnunk is angolul, ez nagyon sokat segít abban, hogy ilyen versenyeken jól tudjunk szerepelni. Szerintem ez nagyon jól mutat az embernek az önéletrajzában, ha bárhova is jelentkezik. Aki ilyen versenyeken tud jól teljesíteni, az tényleg nagyjából tudja egyrészt a tananyagot, másrészt pedig átlátja valamilyen szinten a vállalatoknak a működését, a különböző dolgait így a való életben is. Ezek ugyancsak rövid bevágások voltak, de megnézhetitek a teljes videókat is itt, vagy az infoboxban. Nagyon remélem, hogy ennek köszönhetően picit még inkább megtudhattátok azt, hogy miért is jelentkeztem én annak a végére, és miért örülök, hogy ezt választottam. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem voltatok, és találkozunk a következő videóban is. Sziasztok!